Elsőként Nagy István ültetett el 3 hársfát Mosonszentmiklóson helyi diákokkal közösen. Az agrárminiszter azt mondta, hogy a programot 2019-ben hirdették meg először, idén ősszel pedig az ország 345 településén összesen 80.000 Szalai Bobrovnicki Kristóf azt mondta, hogy a Honvédség 2016-ban nagyot álmodott, a kormány pedig minden lehetőséget megteremtett a fejlesztéshez. A lőszergyár ezért most egy 400 hektáros területen épülhet. Szalai Bobrovnicki Kristóf szerint a magyarországi hadipar fejlesztése... Ezek az elmondhatatlan MTI szövegek. Kiemelt jelentősége lesz egész Európában a várpalotai lőszergyárnak. Erről beszélt a honvédelmi miniszter a Védelmi Ipari Komplexum Bokréta ünnepségén. Szalai Bobrovnicki Kristóf azt mondta, hogy a Honvédség 2016-ban nagyot álmodott, a kormány pedig minden lehetőséget megteremtett a fejlesztéshez. A lőszergyár ezért most egy 400 hektáros területen épülhet. Szalai Bobrovnicki Kristóf szerint a magyarországi hadipar fejlesztése erősíti a Bobrovnicki. Nem úgy mondtam? Hát szerintem Bobrovnicki. Jó, mindegy. Kiemelt jelentősége lesz egész Európában a várpalotai lőszergyárnak, erről beszélt a honvédelmi miniszter a Védelmi Ipari Komplexum Bokréta ünnepségén. Szalai Bobrovnicki Kristóf azt mondta, hogy a honvédség 2016-ban nagyot álmodott, a kormány pedig minden lehetőséget megteremtett a fejlesztéshez. A lőszergyár ezért most egy 400 hektáros területen épülhet. Szalai Bobrovnicki Kristóf szerint a magyarországi hadipar fejlesztése erősíti a védelmi képességeket, és munkahelyteremtő hatása is van. Körülbelül 300 milliárd forintot költünk a várpalotai lőszergyár komplexum megvalósításának különböző fázisaira, és ez 1000-1200 munkahelyet fog teremteni itt a környéken. Betanított munkástól a magyar mérnökig. Ez azt gondolom, remélem, hogy sőt tudom is, hogy a környékbe érkező, sok-sok idő óta a környékbe érkező messze legnagyobb fejlesztés,